feljutás az Extraligában mindig örömteli, de így, hogy pontosan a 100. születésnapon történt, szerintem még inkább aktuálisabb és még inkább szebb. Igen, nagyon szép siker ez. Igaziból a 100 éves történetünkben 7 olyan szakosztályunk volt, amelyik NB1-es jogot vívott ki magának. Hát annak idején a 6. volt a röplabda szakosztály, és 12 évvel ezelőtt kezdtük el itt a munkát, és 7 évvel ezelőtt jutottunk be az NB1-be. Ez a mostani csodálatos eredmény pedig ez egy tétje a eddig végzett sikeres munkáknak. Igaziból a történetünk során ugye a legnagyobb sikert az a labdarúgó csapatunknak az NB1-es menetelése volt, amikor 1997-től 80-ig az NB1-be játszottunk. Ezt megelőzően 1 évig voltunk a második vonalban, utána 2 évig, tehát úgy mondhatnám, hogy 6 évig voltunk igaziból profik, és hát ezen időszakra tehető a kézilabda csapatunk NB1-es szerepeltetése, és hát ezen időszak volt az, amikor a bajnoki címeket szerző országos IA szakosztályunk is azért kiemelkedő eredményeket tudott elérni. Ugye itt beszélgettünk a lányokról, az Extraligáról, és említette Dévényi Tibor a múltat is, ami azt hiszem azért is fontos, talán így a 100 éves születésnap